pontot. Nem is téged vesznek ki. Azt kell szétszerelni. Engedj vissza nullára, tengely kapcsolót. Nullát. Na most, azt ott le kell kötni, erre. Nem igaz, még van felületje a ventilátortal kapcsolatban, a sávolapot már kötni 15 mm. De figyelj, ha 15 mm, akkor lenne 36 mm. Akkor az, figyelj, ha fent 5-15 mm van. Ha nem, nincs, akkor ezen a rúdon kell, ami itt van. Itt van rögtön. 5-15 mm. Utána, ha az megvolt, és nem jó, akkor az a hosszabbi vonó rúd, ami a hosszabbik karhoz csatlakozik, szétkötni, és azon rövidíteni kell. Na most, ha valaki nyomkodja a tengelykapcsolót, akkor az most úgy látszik. Nyom meg! Az az elmozdulás, az a tengely irányú. Ide nézzünk, fölfele. Kézre ügyelni, hagyj menjen. Benyomni a tengelykapcsoló pedál. Azt meg kell majd világítani. De érthető most már valamennyire? Igen. Akkor oké. Na most, hogyha én csak úgy akarom a tengelykapcsolót ellenőrizni, hogy biztos, hogy jól működik-e, akkor elég, hogyha alaphelyzetbe állítom a tengelykapcsolót, lekötöm a rövid vonórudat, és le van a műveleti sorrend is írva. Ha a bolygóműves kormány működik, amit elfelejtettünk 2,2 mm, az pedig itt lehet, ha én ezt megmozgatom le föl, ott 2,2, akkor itt 68 mm biztos. És ahhoz nem muszáj teljesen szétszerelni, és furat-középpontot nézni, vagyis ezt a kiemelőkart felső helyzetben, a vonóudat pedig alsó helyzetben, és furat-középpont között nézem. Hanem ha itt is meg tudom nézni, hogy 2,7 mm. Hát most sokkal nagyobb a hely, ami azt jelenti, hogy nem jó el. Akkor is ennek a hosszát, úgy bizony. Ott a kisfékszalagnak a távolságát. Na meg a kisfékszalag akkor kell állítani, hogyha itt nézem, egyesbe be a botot akkor? Hogy akkor tisztázunk? Itt már megvolt egy... Na most ilyenkor még lehet egy nagyon kicsit állítani, hogyha én ezen húzok, ha még elbírja. Érted? A fékszalagon, de akkor csak egyet, mert itt szinte úgy lehet, hogy halkodom a keretem. Hamasz is működik el. De a másik oldalon, ugye, mert mindig így csavarom, hogy azért még megtartom. Mondja. Való jó. Ha az után fel, akkor így el. Az mindig úgy megnapot.